Üdv újra a Biliárd TV-ben. Ez itt a negyedik tesztstream, és ma egy igazán részletes elemző adással készülök. Megállunk, visszatekerünk, és minden egyes állást úgy bontunk ki, ahogy a nézők szeretik. Lépésről lépésre, gondolatmenettel, alternatív megoldásokkal és teljes őszintességgel. A mai műsorban Farkas Attila és Dávid Gábor két szettjét vesszük górcső alá, és minél mélyebben belemegyünk a magyar százas biliárd technikai és stratégiai részleteibe. Ha érdekel, hogyan gondolkodom egy-egy helyzetben, miért választanék másik megoldást, vagy hogyan lehet egy hibás állást is tanulságossá tenni, akkor jó helyen vagy. Kezdjük is a mai elemzést. Oké, nagy nehezen sikerült elindítanom. Nézzük akkor. Attila várja az ellenfelét, Dávid Gábort. Attila lesz a fehér golyóval, Gábor pedig lesz a sárga golyóval. A nyíl mutatja, hogy a sárga fog kezdeni. Nem sietünk, többször meg fogom állítani, jó? Mert közben beszélek is. Jó, Gábornak egyenlőre a kezdése az 0 pont lett. Nem tudom, fog-e akadni a videó, bízom benne, hogy nem, nagyon remélem. Nagyon sok mindent csináltam, állítgattam, aztán majd látjuk, hogy a felvétel milyen lesz. Előre Attila is egy 0-át dobott. Jó, fejlesztésre került a statisztikai panel. Most láthatjátok egy garufát, ami egy gyönyörű dobás volt a Gábortól. 5 pontot szerzett. Egy falas játék, egy sarokállás, ami mögött nem sok hely volt. 4 pontot csinált Attila. Amúgy olyan videóval akartam nektek készülni, ahol most nem nagyon akarok statolni, hogy egy pici jobban tudjak a játékra figyelni, de Gábor, jó Isten! Jajjaj! 13 jónak láttam Gábornak. Hát ez a Gábor, akkor úgy gondolom, hogy a Gáborral az égiek is vele voltak. Na, de a biliárdban tudjuk, hogy benne van a szerencse is. 0. Tehát nehéz úgy beszélni, hogy közben statisztikákat kell írkáljak, figyelni, de igyekszem. Mindegy, már legfeljebb megállítom, hogyha nem megy. Jó, 5 pontot csinált a Gábor. Már most meg kell állítsam sajnos. 5. Oké. És Attila pedig ütött egy tust, ha jól láttam. Oké, megyünk tovább. Mögé ütött, ugye? Én úgy láttam, hogy igen. Érdekes YouTube-on folyamat... ez mi volt, Ati? Jó Isten, ez mi volt? Most ezt nem bírom, mindjárt nézem az író, mit csinál. Ezt kinek írjuk ezt a 9-et. Megállítjuk a videót. Jó. A sárgának, oké. Sárga 9. Ezt Attila ezt a pontot eladta. Beírtuk a 9-et sárgának. 4 pont. Olyan gyorsan löknek, hogy nem lehet beszélni se egyszerűen, mert tehát azt kell figyelnem, hogy mi történik. Olyan Attila is gyors játékos, Gábor is. Ezt láttam, hogy ez egy gyönyörű 15 volt Attilától, ez igen. Nem volt egy olyan könnyű állás. Onnan visszajött még keresztduplára, de szépen megoldotta. 19-40 jó,
Nem látom, de bízom benne, hogy annyi az állás. Na nézzük! Ez 15 lett. Gyorsan megérkezett a válasz rá, az Attila 15-jére. Gábor is ütött egy 15-öst. Na megvan a stream mikrofon, gyors közben elmondom, úgyhogy remélem, hogy sokkal-sokkal tisztábban fogtok hallani. 10 pont. Már sok tesztelt, zajgátot, mindent beállítottam, kompresszort, amivel jobb lehet a hangom, illetve különböző hangszabályozásokat, hogy ne ordibáljak, meg automatikusan állítja a hang szintet. Gyönyörű volt, de nagyon szép nyesés. És nem vitt semmit. De gyönyörű volt állás, nem maradt. Ez arra ment, azt látom. Attila golyója az repül, megint elszaladt sajnos. Azt mondja, hogy 5 hiba volt. Hát meg kell állni, valami nem jó. Ja, de jó. Azt mondja, hogy ja, de jó, minden oké. Bocsánat, megyünk tovább. Nagy statisztikai panelra kíváncsi vagyok, hogy mi fog kijönni, milyen statisztika, ez nagyon érdekel. 2. Túl sokat eddig nem játszottak falról, én úgy látom. Mi ez? 10 rossz? 13 rossz? Mi volt ez? 17 hiba? Jól láttam? Hát az író a pirosnak írja. Hát én úgy láttam, 17 volt, nem? Tehát Attila azt mondja, hogy itt 17 hibát ütött. Okay. Aztán fogok beszélni arról, hogy a YouTube-nak jelen pillanatban milyen statisztikái jöttek ki. Körülbelül 3 videó van fent, egy videó, azt hiszem 2 élő stream, és érdekes, hogy mi jött ki ebből a 3 élő, 2 élő és egy videó közvetítésből, és hogy ebből azért kirajzolott, hogy mi az, amit néztek nézők, illetve amivel már büszkélkedhetek egy kicsit, hogy már 40%-ba a YouTube-nak az algoritmusa felkapta a Biliárd TV-t, aminek borzasztó örülök, és 40%-ban a nézőknek már YouTube által jönnek, úgyhogy ez egy új csatornánál, ez egy kiemelkedő teljesítmény, aminek én borzasztó örülök. Jó, nézzük, azt mondja, Gábor jön. Szeretnék vele egy kicsit többet beszélni, csak nem megy egyszerre minden. Jó, nézzük ezt az állást. Aha. Falütött a Gábor. Hát nem a legjobban talált. Gondolom nem így képzelte el. Attila nagyon gyorsan lök. Nem látom, olyan gyorsan kapkodnak, hogy az nem igaz. Srácok, lassítsatok már egy kicsit, legyetek szívesek. Olyan gyors nem tudom ezt így bekönyvelni. De most ez mi volt? 2? Attila ütött 2-t, úgy láttam, ugye? 2 fejjel, jó, addig akkor oké, nálam is jó. Nézzük, ha 79-30-es stimmel? Jó, stimmel eddig jó. Gábornak, nézzük ezt az ütését. Nem tudom, úgy látom, lehet, hogy Gábor mögé fog falazni. Ez jó lenne amúgy keresztduplára is. Mondjuk én meg szoktam nézni ilyenkor mindig mennyi a for, hogy állok, és az alapján döntök. Kockáztatok-e vagy nem, ha elő vagyok, akkor van, hogy ahogy bevállalom, van, hogy ráülök a pontra, és nem ütök egyszerűen bele, egy kicsikét is bizonytalanabb. Hát nem tudom, itt azért már nagyon, nagyon ügyesen tudjátok ezeket a keresztduplákat levenni, úgyhogy úgy gondolom, hogy ezt meg lehetne amúgy ütni. Mondjuk én a keresztduplába pont elég gyengén játszok, van hova fejlődjek még, de érdekes, én ezt a Gábor úgy látom, hogy megfalazza. Mondjuk tényleg sokkal vezet, hát 40, mennyi 48 a for. Na nézzük, mit csinál ebből a Gábor. Én falat látok amúgy. Igen, és falaszta is. Jó, 0 pont lett.
Hát biztos látott valamit benne, hogy nem jó az a dupla, és nem ütötte meg ezért. Csak erre tudok gondolni. Attila Kvartól, jó, egy nagyon picit ment alá, nem sok híja volt, hogy ez ne legyen, ne hozzon pontot. Nagyon gyorsak vagy, csak én érzem, de villámgyorsanak ezek a játékosok. Gábor talán egy picit azért megfontoltabb Attilánál, Attila villámgyorsan játszik. Amúgy se egy lassú játékos. Egy 4 pontot csinált a Gábor. 83-31-nél vagyunk. Ez viszont egy gyönyörű dobás volt, figyeltetek. Ez igen, ez nagy dobás. Két sarokba akarta tenni Attila ezt az állást, úgy ütötte, hogy az övé az leül, de a sarokba egy fát visz, és akkor ott fönt kell a balficaba kell megállni a sárga golyónak. Lehet vékonyabban ütni és a piros fele nyesni, ezt majd visszatekerném, hogyha nem bánjátok, mert kérdés, hogy éri meg jobban. Megpróbálni elpakolni két sarok fele, vagy megnyesni, mert szerintem a piros fele meg lehetett volna ütni 12-14-re. Én azt hiszem azt választottam volna. Több pontra mentem, főleg úgy, ha figyeljétek, akkor az állás az egy 83-31 nálam. Majdnem 50-es for van, ilyenkor én ezt bevállalom amúgy, hogy egy kicsit több pont ütök. Nem mondom, hogy hiba, mert maga a gondolatmenetel az egy jó dolog, és az rendben is volt, hogy két sarokba rakjuk jót, visz egy fát, csak azért haladni is kéne. Nem tudom, ezt döntsétek el ti, hogy ilyenkor mi a jobb. Én mindenféleképpen nagyobb pontra törekszek, amikor le vagyok maradva, és ha a választás elé kell, hogy álljak, akkor mindenféleképpen a több pontot fogom megpróbálni, mint az, hogy egy fáért, vagy jó, persze ez is lehetett, vagy 8-10 tényes való. Nem tudom, ezt döntsétek el, itt a lényeg, hogy két opció van, de mindjárt visszafogom ezt tekerni, csak beírom ezt a pontot. Azt hiszem 5 volt Attilának. 5 volt, így van, ez biztos, igen. Tekerjük egy pillanatra vissza. Próbáltam itt ilyen gyors gombot beállítani, de egy órája szerencsétlenkedtem vele, hogy mindegy, ezzel nem fárasztak benneteket. Megállítom a jelenetet, és utána automatikusan lejátsza 10 másodpercet, és induljon vissza a jelenet, tehát egy gombnyomással akartam 3-4 funkciót megcsinálni. Menni fog, csak erre már nem volt időm, úgyhogy most megy, ezt akartam amúgy elkerülni, hogy ne legyen ez a tekergetés, de állítok egy gyors gombot rá, tehát nem adom fel. Hát egy picit visszábbról megyünk, úgyhogy elnézést. Nem bírom olyan pontosan egyszerűen vissza, de ezért kellenek ezek a gyors gombok, és akkor ott meg lehet adni, hogy mit tudom én, 10-15-20 másodperce visszateker, de így, hogy csuszkával húzom, így sajnos sokkal többet teker. Vagy nem teker eleget, de így nem jó. Úgyhogy ezen még majd dolgozok, úgyhogy finomítunk ezen. Sokkal élvezhetőbb legyen nektek, és ne kelljen itt, nem akarom az időtöket rabolni, hogy kétszámszor visszanézni azt a jelentet, amit már megnéztünk. Úgyhogy itt annyira érdekes, úgy gondolom nem történt, mert ha történt volna, akkor már megállítottam volna jobban a videót. Az Attilának a dobását viszont mindenféleképpen szeretném kielemezni, mert az egy olyan, úgy gondolom, az egy két lehetőséges állás volt. És érdekelne, hogy el lehet. Én mondjuk szeretek olyankor a piros mellé bújtatni, oda levinni a piros golyóhoz az én. Hopp, ez volt az. Megint nagyon gyors volt. Oké, nem tekerem még egyszer vissza, beírtuk a pontot, nem rabolom az időtöket tovább. Túl gyorsan lökte Attila, meg tudtam állítani a videót. Az mi? Az... Attilának ez nem tetszett, Gábornak azért vannak ebbe a meccsbe azért bőven szerencsés dobásai. Tény és való, hogy összejönnek jobban a dolgok, de hát ez ilyen, ahogy mondtam. Oké. Jó, a statisztika nem lesz teljesen 100%-osan pontos, amúgy most egy picit gyorsabban írom a dolgokat, úgyhogy egy pici hiba lehet, hogy lesz benne, de az élesbe megy, akkor egyértelműen, akkor kevesebbet beszél az ember, és jobban figyel a statisztikára, de itt ilyen pár százalékos hiba benne lehet, de az én hibám, nem a rendszer hibája, hanem én nem vagyok elég gyors. De nagyjából azért próbálom követni, lehet, hogy nem lesz benne hiba. És a Gábor ütött egy kettes, nézzétek meg azt a tempót. Azt a tempót érdemes megnézni. Hopp, valamit már nem jó.
Ups, itt már elrontottam a dolgokat. Egy pillanat. Nem jó, a 2 nem jó. A 12 az pedig nem jó van írva. Mivel? De pedig jó van írva. 12. Ezt Gábor ütötte, nem? 2-t ütött Ati. Vagy nem? Srácok, egy kicsit belegabajodtam, de mindjárt ezt a statisztikázást abba hagyom, mert már kezd idegesíteni az egész, hogy írkálni itt mindent. Picit eldumálom, és nem tudok odafigyelni, ez így egyszerűen így nagyon. Lehet, hogy el is engedem ezt a dolgot, amúgy is maradnak csak a mély elemzések. Azt jobban szeretném, mint itt pötyörészni állandóan. Valami nem jó. Vissza kell menni egy picit. Nagyon picit valamit nem jó írtam be. ...62... Ja, itt volt a Gábor, ja, oké. 1-2-3 dobással mentünk csak vissza, srácok, nézzük. 4-es. Igen, akkor itt Attila csinált 5-öt, Gábor csinált 12-t, és akkor itt a 12 utáni dobásnál itt egy kicsit bealudtam. Igen. Ja, vagy nem is. 4 után 2, hűha. Na, most már írom össze-vissza, nem baj, nézzétek el nekem. Elbasztam. Mindegy. Legalább élőben látjátok, hogy nem egyszerű ez, fenelje meg. Most nem tudom, hogy mi van. Ja, itt volt a part, ami hosszabbra ment, igen. Nagyon elmondva úgy látom, nem lehet összehozni, hogy kommentátorral és statisztikázni egyszerre, a kettő, ez majdnem lehetetlen. Nagyon kell erre figyelni, hogy mit hova írok be. Na, Gábornak a 4-ese. Lövésem sincs, hogy hol vagyunk amúgy. Ez komolyan mondom, de majd lesz valahogy. Ez is mi, ez is hol? Ja, itt van, ja, akkor meg vagyunk, jó, itt van 4 és 5, jó, visszatértünk akkor. Itt van egy 12-es dobás, a Szava Gábornak egy szerencsés dobása, jól emlékszek, itt ezt beírtam, mindjárt odaérünk, hogy végig csak kikuszáljuk ezt a dolgot. Hogy lesz ebből valahogy jó statisztikázás. Ja, itt, 12, pedig akkor jó van beírva. Oké, akkor itt vagyunk, hogy a Gábor, az Attila most fog, bele sem nézett nagyon. Ja, itt ez az ütés nem lett beírva, ez, hogy itt nem ütött pontot, igen, oké, most már jó vagyok, és itt üti a Gábor a 2-t, oké, ez is megvan. Na, visszatértünk, jó van, srácok, köszönöm a türelmeteket. Ja, igen, itt volt a 2 pont, és rendben vagyunk. És most jön a világos, oké. Mindjárt a végén is vagyunk. Aztán egy kicsit beszélek inkább hozzátok, az nekem talán jobban megy. Olyan gyors ez a meccs, vagy nem tudom, hogy én vagyok nagyon lassú. Na. Aha. Hát jó volt, ez egy olyan dupla, amit meghúzzuk a miénket, és innen hátulról nagyon sokszor be szokott tusolni. És nem is láttam Attilát, hogy mit csinált. Tehát olyan, hogy belekap a dákóval, és nem, egyszerűen nem látom. Mindegy, talán 0 pont, jó. Mennyi az állás, hogy 103-30-as stimmel, jól van, oké. Jó, végül is kicsit egyszer-kétszer visszakertük, de... Itt egy nagyon-nagyon fontos, itt megállunk egy picit. Vissza fogom tekerni ezt, jó? Ezt mindenféleképpen visszakerem. Még annyi, hogy megnézem, mennyi pontot vitt. 10 hibának látom én ezt. Erről egy kicsit beszéljünk, hogy ha valakit esetleg érdekel, itt ez álláshoz lenne egy-két gondolatom. Igen. Jó, menjünk vissza. 8.33. Talán sikerül. Jó, mindjárt ott vagyunk. Túltoltam megint a pörgetés gombot.
Nem gond, mert olyan gyorsan löknek, hogy körülbelül 10 másodpercen belül ellökik azt a 3-at, 4-et, és utána ott vagyunk, hogy visszatérünk és megállítjuk akkor majd a Gábornak a dobását. Az egy olyan dobás, amikor az övét szeretné húzni, a övét vagy a cél, igen, azt hiszem saját golyóját szeretné ráhúzni a piros golyóra. Na most itt majd el szeretném mondani, hogy mire kell borzasztó figyelni, és mennyire nagyon nehéz dobás ez amúgy. 6 megvan. Jó, és mindjárt itt vagyunk, Attila dob egy nullát, és utána a Gábor pedig ad 10-et. Jó, és utána meg belenézünk abba az állásba. Illetve kicsit megállítom, és akkor beszéljek már hozzátok, mert ez egy GPS dolog, ez a statisztikázás, és ez az. Na most itt vagyunk. Na itt vagyunk. Na nézzük meg, álljunk meg egy pillanatra. Na most ezt viszont akarom nektek mondani, hogy 8 kiemelés történt az előző videóban, én egyértelmű a YouTube-nak az adataiból próbálok minél jobb műsort adni nektek, ami azt jelenti, hogy kíváncsi vagyok, hogy mi az, ami esetleg nem jó. Vannak mélypontok is a streamben, erről is fogok amúgy beszélni, illetve hogyha elfogadjátok tőlem, akkor arról is fogok beszélni, hogy hol vannak azok a pontok, ami a Biliárd TV-nek a nézőit megfogja. Na most ez 8 ilyen kiemelés történt, és nem tudom, láttátok-e, hogy én osztottam meg klippeket. Ezeket a klippeket elkészíteni nem olyan egyszerű, nem mindegy, mikor klippeljük le, mikor indítsuk el, de ebben nem akarok annyira belemenni. Valamelyik nem olyan túl jól sikerült, még ahogy még írtam, ez a teszt negyedik, sokat kell még fejlődjek ahhoz, hogy ha kiválok egy klippet, akkor pont onnan induljon el a klip, ahonnan én szeretném, és pont úgy álljon meg, hogy azt hiszem 1 percen tovább nem is lehet menni a klipnél, azt hiszem úgy van. Tehát nem tudom túlhúzni a csíkot, tehát valamikor többet beszélek, és kicsúszik belőle, tehát nem látjátok meg a végét, de ilyenkor szoktam olyat csinálni, hogy egy második, harmadik klipből próbálom megmutatni annak a klipnek, az első klipnek a folytatását. Tehát odaírom, hogy mit tudom, hogy folytatjuk a klipet második részben, vagy annak a folytatása lassítva, tehát a lényeg, hogy akarom, hogy lássátok az ásokat. Na és akkor volt 8 darab kiemelés történt az egyik streamembe, és mind a 8 egy bizonyos dologról szólt. És ez a dolog, ez az, amikor egy adott állást láthattok a streamben. És itt megálltok, visszatekertek, és többször. Tehát ezt a YouTube ezt leközli velem, és nagyon-nagyon azt látom, hogy szeretnétek tanulni. Nem mondom, hogy én annyi mindent tudok hozzátenni a játékotokhoz, mert nem rendelkezek olyan nagy tudással, mint a legtöbb OB1-es játékos, de aki mondjuk OB2, OB3-ban van esetleg, azoknak lehet, hogy tudok segíteni, illetve a külföldi nézők is egyre jobban mondom, 40%-ban nézik a csatornát, aminek örülök. Úgyhogy mindenféleképpen ez a 8 dolog, amikor megálltok nézők, ez mindig ott van, amikor állásértékelés van, és beleállunk egy állásba, és elkezdem mondani a gondolatokat, és valamiért itt megragadtok. Amit előre köszönök, és örülök neki. Úgyhogy mai nap még vissza fogok szerintem jönni, mert most még van kedvem ráérek, holnap is otthon vagyok. Aztán majd próbálok ezeket a stat dolgokat egy kicsikét, most egy kicsit elengedem, megvan a rendszer, működik, csak így kommentárral együtt borzasztó nehéz összehoznom, és kicsit jobban szeretnék beszélni hozzátok. Nem biztos, hogy mindenkit ezek a stat dolgok, ezek a statisztikázások érdekelnek. Szerintem előtérbe kell helyezzem akkor azt, ami a Biliárd TV-nek az erőssége, már pedig az, hogy vissza kell játszani az ásokat, és el kell magyaráznom. És amikor megpróbálom elmondani nektek, hogy nagyjából hova gondolom az én golyómat, a saját golyómat, hova kéne, hogy megálljon, körülbelül ilyen tempó, olyan tempó, akkor itt megálltatok. Teljes mértékben egy hatalmas nagy fölfele menet volt, aminek nagyon örülök. Úgyhogy itt nem véletlen álltam meg most is. Tehát akkor tudjátok, hogy miért van, és ez a rengeteg megállás, ez amiatt is van, mert a csatornának ez a legjobb. És úgy gondolom, hogy ez érdekel benneteket tényleg a legjobban. Na akkor most nézzük meg, ja, illetve a mélypontról is beszéljünk azért, mert nem csak az, hogy ez milyen jó vagyok, meg milyen szuper itt minden. Ez egy nagyon kezdődő kis YouTube csatorna, ahhoz képest, amit elértünk, annak tényleg nagyon örülök. Most már lassan ilyen 800-as nézettségnél járunk, ami
alkalom alatt, amit lesztreameltem, az teljesen jónak mondható, illetve lett azt hiszem 26-27 megosztás is csatornán, úgyhogy ez is egy YouTube ezeket nagyon értékel, amikor egy csatornát megosztanak, mert akkor úgy van vele, hogy ez egy értékesebb csatorna, és elkezdi az algoritmusnak jobban dobálni felrakja oda a képernyők, a kezdőképernyőkhöz, a böngészőbe, ott egyből berakja, besorol az elejére, meg mindenfele indexel a YouTube. Tehát a mélypont az abból van, pont ebből, amit most csinálok, amikor egy picikét nagyon sokkal tovább tart a belemenetel. Tehát valami idővolumet kell itt megtalálni, mert ilyenkor unalmassá válik a nézőknek, hogy túl sokat beszélek egy adott szituról, és akkor ez mélypont. Viszont amikor megpróbálom azt idővolument belőni, amikor meg az állásról beszélek többet, de legyen olyan hosszú, az se jó, de beszéljek róla. Tehát valahol az arany középutat próbálom majd keresni. Na, tehát érjünk is gyorsan vissza, és itt volt egy-két mélypont, amikor belementem nagyon dolgba, meg az ott nem jó, ott egy kicsit ott uncsivá vált a videó. Úgyhogy menjünk is tovább, hogy ez ne legyen unalmas, és nézzük meg akkor ezt az állást. Amikor a két golyó közel áll egymáshoz, az egyik legnehezebb ütés. Könnyűnek tűnik, de nem az. Tehát a két golyónak a tempóját kell érezned, amikor beállsz állásba és ellököd, hogy mennyire vékonyan kell ütni, mondjuk azt, hogy csak picit mozduljon a fehér, vastagabb ütod, akkor már jobban fog mozdulni. Tehát ez, amit itt láttok, ez majdnem egy ragadt golyó, és ezt rávinni a piros golyóra egyszerűen tűnik, de ez nagyon nehéz. Higgyétek el, hogy nehéz, lehet próbálgatni, nem könnyű. Na most, amire viszont ki szeretnék térni, az az, hogy mi az, amit nem szabad. Amit most itt a Gábor elhibázott, és erre borzasztó figyeljetek, hogyha rám hallgattok. Ha egy ilyen állás van, és saját garambot akartok ütni, egy a lényeg, úgy álljatok bele az ütésbe, hogy rövidről kezdjétek. Ennyire egyszerű. Tehát rövidre álltok bele. És úgy szépen mindig mentek egy picit arra, hogy hosszabbodjon az ütéstechnikátok, hogy a piros felé menjetek egy picit. De nem hosszúval állunk rá. Ha nem érzitek, bele kell állni rövidbe. Itt nincs mese. Ami tilos, hosszú nem lehet. Miért nem lehet? Most nézzük meg ezt az állást. A Gábornak az este nagyon jó megint az, hogy egy tökéletes elemzős állás. Mi az, amire nagyon kell figyelnünk? Az, amire nagyon kell figyelnünk, hogy semmiféleképpen nem adhatunk sok rosszat. Ezt mindegyikünk tudja. Se OB2, se OB3, se OB1. OB1-ben gyilkos módon büntetnek ezért. OB2, OB3-ban még van, hogy hibáznak, és még hibáznak, te hibázol, bele-bele fér, nem minden esetben, és nem mindig, de az OB1-ben nagyon kemények ezek, tehát ezeket kihasználják. Most a Gábor rengeteggel vezet, tehát ez a hiba, ez attól függetlenül úgy gondolom nem fogja veszélyeztetni az ő meccsét. De viszont nekünk, mint akik a biliárdot szeretjük és foglalkozunk vele, beszélnem kell arról, hogy ez hosszú nem lehetem. Ez nagy hiba. Tehát rövid. Ha hibáztok is, egy a lényeg, megpróbáljátok, az csak rövid lehet, saját garambó, hosszúra nem engeditek, és meg kell próbálni azt, hogy ha rövid is, akkor annak a tempóját megtalálni, hogy ne maradjon egyenes. Tehát mire figyelünk? Rövidre ütjük, hosszú nem lehet, rövidre állunk bele, úgy állunk bele, hogy vékonyan a szélét, és rövidre, nem hosszúról kezdjük majd ottan nézni, hogy jaj, egy kicsit rövid. Nem, rövidről kell kezdeni a beleállást ütésbe. És arra vigyázni, hogy ha rövid lesz, mivel ez a cél, hogy vagy piros, vagy rövidebb, akkor azt pedig úgy kell megpróbálni, olyan tempót kell ütni, ha rövidebb is, akkor megpróbáljuk valahova a bal sarok felé pozícionálni, vagy a fával szembe. Ezt majd így rájöttök, hogy mi, hogy a jó. Én a bal sarok fele szoktam ilyenkor menni, ha egy mód van rá. Tehát úgy ütöm meg, olyan erővel, olyan tempóval, hogy a piros vigyen fát. Arról még nem beszélve, tehát a piros vigyen fát, illetve ha rövidebb, akkor körülbelül a tempóját megpróbálom az, hogy oda a sarok fele keveredjen az enyém. Tehát ez a cél. A másik, amit most itt tényleg nagyon megálltam, ez lehet megint egy mély pont lesz, de erről muszáj pedig beszéljek. Arra kell vigyázni, hogy ilyenkor, amikor saját garambót üttök, akkor a ti golyótok az ott fog valahol maradni a piros körül. Mivel ott, ahogy kocol, a két golyó találkozásánál általában olyankor ott a sárgolyónak ott a környékén fog megállni. Tehát megint arra próbálok asszociálni, hogy mennyire fontos, hogy mit hagytok. Tehát borzasztó nehéz állás. Oké? Ezt tudjátok, hogy ebből legtöbbször maradnak állások, amikor saját garambot borzasztó nehéz belőle elrakni, pozícionálni. Nekem ez az észrevételem, és ez a gondolatom
így, így az évek alatt. Oké, menjünk tovább. Köszönöm szépen a türelmeteket, és hogy elmondhattam nektek. Gyorsan indítom is, hogy akkor nézzük meg, hogy a Gábor hogy áll bele. Eléggé... Ja, és ezen az még annyit azért még el szeretnék mondani, hogy egy picit tovább nézzétek ezt, mert ez itt borzasztó sokat tud csalni a szem. Tehát igenis, ezt jobban meg kell nézni. Ez nem az az ütés, hogy belállok, az puff. Ez nem az. Ez igazi nagy koncentrációt igényel, és tehát ez nagyon nehéz állás. És az Gábor húzza a falsra, azt azért nagyon figyeljétek, tehát húzza ott a jobb forgatóval, ami által, amikor megéri a falat, szerintem ez volt a probléma. Én úgy gondolom, hogy a Gábor ezt nagyon meg is farsolta, nagyon meg is húzhatta, és majd nézzük a Mandinertől lassan nektek, hogy a sárga golyót figyeljétek, hogy mennyire fog élesen balra kanyarodni. Ha nagyon élesen megy balra, akkor nagyon-nagyon meg van forgatva a jobb forgatóval, és itt sem mindegy, hogy mekkora farsadtok bele, mert nagyon kifordul. Ebben minimális kellene amúgy, hogy nahogy hosszú legyen. Én szerintem, de nézzük. Sárga golyót figyeljétek, legyetek szívesek. Sárga golyónak az irányát. Igen. Igen. Hát volt benne húzás, szerintem túl sok. Én úgy gondolom. És 10 hiba volt. Jó. Oké, megyünk tovább. Attila Lök azt mondja, hogy állunk. 103-46 nálam. Attila itt megpróbál egy safety-t ütni. Nem állt nagyon semmire, teljesen jó gondolta. Oké, 0. Mi történt? Jó, megyünk tovább. Nézzétek, mert megint rajta van a falon, nem könnyű, a saját golyónkra nagyon kell figyelni, akkor sokszor mondom nektek, eléggé el tud szaladni. Itt most megint egy picikét, ha vékonyabb, nem tudja Gábor elég vastagon találni a fehéret, akkor az övé az innen a jobb oldali hosszú falról pontosan bele fog menni. Amivel Gábor nem most kezdte ezt a biliárdot, ezáltal kicsi az esélye, azt gondolom, hogy egy ilyen szintű játékos ebből tud rosszat adni, illetve ezt meg megüti egy kis jobb forgatóval, hogy a faltól, a jobb oldali hosszú faltól ellenkező irányba, tehát erre a piros felet ér el a sárga. Úgyhogy ez nem, de itt is vigyázzatok, mert nem olyan könnyű ez ütés megint, mert nagyon kell tudni a milyenket megütni úgy, azzal a jobb forgatóval, és olyan pontossággal kálta a fejret, hogy véletlenben ne jöjjön. Nézzük. Hopp, lassítom, megkapta a falat. Itt, hogyha nem jó a fars, akkor innen belefordul, ha jó a fars, akkor pedig eljön a piros felé. És láttátok? Milyen érdekes? Épp hogy eljött a kettes mellett, amit mondtam. Tehát még nagyobb forgatóval, lehet, hogy egy nagyon picit vékonyabb, mert egy borzasztó nehéz állás volt, úgyhogy még a jó erős játékosoknak is tud fejtörést okozni egy ilyen dobás, mert nem könnyű, higgyétek el. És látjuk is, hogy ez 0 pont lett. Hát nem volt egy könnyű állás, abszolút rövidre is állt, én úgy gondolom. Mehetünk. És Attila ütött egy keresztduplát, láttam 9-ért. Gábor Lök, nézzük, álljunk meg. Na, mit láttok? Picikét megállunk megint. Le van ragad, megnéztek ilyenkor, hogy az a fehér golyó mennyire van a falon. Ha nagyon a falon van, akkor borzasztó kell vigyázni, mert akkor az túlsra kész. Ha ragad, akkor azt nagyon nehéz kifolytani. Ki lehet, de nehéz. Arra megint vigyázni kell, hogy akkor nagyon vékonyan kell ütni, hogy a tusból valahogy ne legyen tus. Ez borzasztó közel áll, innen nem lehet ebből a kamerálásból megmondani. De a lényeg az, hogy úgy gondolom, ha még ragadna is, akkor a Gábor ezt annyira vékonyan fogja ütni a szélét, hogy a lényeg nagyon kell nyújtani ezt az állást, ezért borzasztó rövid rá. Ezt tehát egy jobb forgatóval szoktuk megnyújtani, nagyon-nagyon fontos, nagyon sokan beleestek abba a hibába, ami rövid rá, tudjátok, hogy jól meg kell nyújtani, ezt mindegyikőtök látja, mindegyikőtök tudja,
Viszont amit sokszor látok, problémát látom a versenyeken, szoktam figyelni a meccseket, hogy nagyon meghúzzátok jobb alul a golyót. És ha nagyon-nagyon meghúzzátok jobb alul a golyót, akkor az onnan jobb oldalt megéri a falat, egy hosszú, egy rövid, és a baloldali hosszú falról bele fog pörögni a tietek. Főleg ezek fűtött asztalon, ahol játszunk mi is, mondjuk nagyon sokszor szekhalomra elmegyünk, akkor borzasztó szalad a golyó. Tehát ennek az a titka, hogyha rám hallgattok, de próbálgassátok, gyakoroljátok minél többet. Ennek a húzását úgy kell megütni, hogy egyszerűen egy érzéssel, de csak egy kicsit. Ott van egy piros golyó is amúgy, ami elképesztő nehéz, de elméletileg én úgy gondolom mondjuk, hogy vékonyan ütve és picikét húznánk, akkor még lenne esély arra is, hogy azt a pirost azt le lehetne vadászni. Nem mondom, hogy könnyű, de hogyha picit ütjük a szélét, akkor és ha nem húzzuk el nagyon jobb oldalra, akkor csak egy picit fog onnan a hosszú falról lepattadni a fehér, és elméletileg amúgy, vagy lehet, hogy majdnem közép, vagy egy kicsikét a hajszál jobbost kell ütni, akkor úgy gondolom, hogy ez a piros megvalósítható lenne. De ez már egy haladóbb szint, úgy gondolom, aki innen vissza tudja húzni a pirosra, az egy nagyon ügyes játékos, de a mezőnyben biztos, hogy többen megütnék. De amire nektek kell vigyázni az, hogy nyújtsátok, tehát szépen vékonyan ütetek, figyeltek a ragadógolyóra, amit mondtam, illetve ne húzzátok túl a sárga golyót, mert bele tud fordulni. Oké? Nagyjából ennyi, menjünk tovább, nézzük Gábor, mit csinál belőle. Hopp, jön a golyója, láttátok? Tehát a falról ő is meghúzza. Ezek amúgy biztonsági játékot játszunk, és semmiféleképpen nem szeretnénk, hogy ne húzzuk meg a golyónkat, mert nem szeretnénk az, hogy véletlenül is a kettes hába belemenjen, és nem akarunk pontot adni. Ez pont a tipikus este annak az állásnak, hogy túlhúzzuk. Meghúzzuk, nem lenne muszáj ekkorát húzni, abszolút, mert ezt ki lehet vitelezni, hogy lemenjen a piros, én biztos, hogy benne amúgy. Csak túlhúzzuk, és látjátok, nem sokkal jön el, de ha meghúzod egy kicsit a jobb oldalt, a te golyódnál jobb alul meghúzod, akkor a piros mellett el fog egyszerűen jönni. És el is jött, láttátok, de nagyon picit ment el amúgy a piros mellett. És mit mondtam nektek, ha figyeltek, hogy a sárga golyó a húzástól eljön a sarok felé. Hát most ezt a Gábor is tudja, meg tényleg, tehát biztos, hogy többen tudjátok, hogy onnan belejöhet, de ha véletlen valaki nem tudja, akkor erre figyeljen, ez a lényeg. Nézzük, hogy hol állnak meg a golyók, és tessék, meg lehet nézni, hogy nézzétek meg, hogy hova ment a sárga golyó. Nem tudom, 5 pont volt? Oda nézzetek, teljesen közel ment, közel. Gábor is kicsit túlhúzta. Ez kifejezetten mondom, egy nagyon nehéz ütés. Én is rengetegszer túlhúztam, most már kifejezetten erre minden alkalommal vigyázzak, hogy nem húzom túl. És ütött 9 pontot, így a piros egy kicsit be is segített neki. Amúgy maradt volna egy állás, hogyha nincs ott a piros, akkor egy tök egyenes állás marad amúgy. Ennek azért elmondom ennek is a játékát, hogy én ebből mit szoktam próbálni, és mi az, amit gyakoroljatok, és hogyha azt megcsináltok, akkor egy borzasztó nehéz állást tudok hagyni a másiknak. Beírom ezt a 9 pontot a Gábornak. Tehát az előző állásra visszatérve nagyon-nagyon-nagyon picit kell jobb alul meghúzni. Majdnem tényleg, hogy alig. És a cél vagy a piros, vagy a pirosthoz ide bepozícionálni itt. Tehát ezért nagyon picit, nagyon gyengén kell ezt meghúzni amúgy, és a sarok fele kell megállnia. És olyan tempót kéne ütni, hogy a miénk az itt valahol, meg a másik az pedig a saroknál ide jön, tehát ide a jobb alsó és a bal alsó ficakba kéne pozícionálni. Nehéz, nem azt mondom, de meg lehet ütni. Most vagy játszátok azt, hogy nem erre pozícionáltok a két sarok felé, hanem rápróbáltok menni a pirosra, de abból maradni fog állás. El kell döntenetek, melyiket válasszátok. Menjünk tovább. 7 volt? Nem 9? Hét volt? Na mindegy, én 7-et írok. Jó, most lehet, srácok, hogy ez most rosszul láttam. Most ebben nem megyek nagyon bele. Haladjunk a videóval. 7-et írtam az íróval, most megbízok. Nézzük, 110-55, de lehet, hogy az, ami 9 volt, nem tudom. Nagyon jó, itt a másik kulcspont. Mire figyelünk ilyenkor? Amikor megkaptuk ezt az állást, mire kell nagyon figyelni? Arra kell nagyon figyelni, rettentő sokszor ebből maradni fog egyenes. Tehát meg kell próbálni rövidebbre ütni. Mindig rövidebbre álljatok bele. Vagy pont jó, vagy rövidebb, mert akkor, ha rövidebb, akkor pont bújik.
és tempóval vigyáztok, két oldalra áll meg. Oké? Okay? Erre nagyon vigyázzatok, mert ebből rettentő sokszor marad állás. Beírjuk az ötöt. Mi volt ez? Ja igen, szemsarokütés volt Attinak. Jó, nézzük. Nézzük, mi maradt belőle. Látjátok, marad a nyitott állás. Egyszerű sarok, de pont az olyan fajta sarok, amiben rettentő sokszor, abban mindig marad állás. Ha pontos, ha egy kicsit erősebb, ha hosszabb, az végképp rossz, csak a rövid a jó. Erre megint figyeljetek, mehetünk tovább. Ez viszont egy oktató lesz, úgy látom. Hát ez gyönyörű volt. Láttátok, szépen megrövidítette, övét levitte a pirosra, és próbálja a pozícióra a sárgát itt hagyni, a fejre tudod fölvinni, hogy a fasor két oldalán álljon meg. Ez egy, ahogy már vitte a piros, egy gyönyörű szétdobásnak tűnik nekem. Gyönyörű volt. Gábor! Egy nagyon picit, nem látom mennyit ír az író, 2 vagy 6 volt? Az író se tudja, hogy mi van. Én sem tudom, hogy mi van. Szerintem 6 volt, a piros biztos, hogy volt. 6 volt, így van, beírjuk a 6-ot. Igen, egy kicsikét erős lett. Hát borzasztóan nehéz ezeket megütni, hogy olyan tempóval üssük meg. Ezért nehéz a magyar 100-as biliárd, ez minden csak nem könnyű ez a játék. Nem véletlen szeretem én ennyire. Attilának meg láttátok, leragadt teljesen a falon volt, tehát a lehető legrosszabb. Nem bírod kezelni a golyódat, beleütni nem szabad, meg kell próbálni safetyzni. Jó, ez jó sikerül oda a piroshoz, lehet oda gondolta. Szépen elrakta ezt Attila. El tudta rakni így. Hát én nem láttam, hogy ez falra ütötte, vagy nem most. 4. 4, 2, 4, jó. Jó, és meg is van. 120-60 vége is, püff. Most mi van? Most vége van, nem? -1. Mi ez a -1? Miért -1? Miért -1, srácok? Hát most mi van? Na jó, mindegy. Nálam már 120, az a lényeg. Nálam 120 volt. Mindegy, megyünk. Jó, már tovább nem megyek, úgyhogy most már csak nézőként megállítottam, nálam 120-60. Lehet, hogy valamit elnéztem, nem tudom. Ez a -1, ez hogy jött ki, hogy mindegy, nem is lényeg, lökésre koncentráljunk inkább. Ezzel már nem foglalkozunk, ez a 2 hibával. Nálam már ilyenkor kiírja a szetnek az eredményét, automatizálva van. Már nem nyúlok bele. És itt lesz akkor a vége. Na, készfogás, gratuláció. Jó, mi pedig megállítjuk akkor a videót, és megpróbálom megmutatni nektek a nagy statisztikát, hogy néznek ki ezek akkor, ez a játék, és sikerült is. Jaj, mi történt? Jaj. Puff, mi van ezzel? Látjátok már, hogy vadászom itt ki, miért nem működik itt a rendszerem? De mi történt? Miért nem frissültek ezekbe? Haj. Kell várni egy kicsit. Aha, na itt van, azért nem létezik. Hát egy kicsit ez valószínű, hogy az internet valami sebességgel volt baj. Na, megvannak az adatok is. Jó. Oké, most minden át van nézve, minden be van lőve, jól, úgyhogy ez most hibátlan. Biztos. Ami itt van, az, annak úgy kell lenni, azt mondja 20. Nem, itt valami van, itt azt mondja a direkt lökéseknél valami nem jó lett itt vezetve. Várjatok csak egy másodpercet. Még valamiben van egy hiba. De mindjárt kivadászom, azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4. Jó. Hopp, itt lemaradt valami. Nézzük, ez 0. Ez maradt le itt. Itt ez a pici kis 2-es pont, így van. Na. Itt ki kéne jönni alul még egy számnak. Én nem írtam a 2-est. De miért nem? 0. De miért nem frissül be? Miért nem frissül ez be? Lassan frissít valamiért. De akkor át kéne úrni, várjátok, ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14. Nagyon lassan frissül be.
Mi történt vele? Ez villámgyorsan szokott frissülni. 14. Hát akkor valami egyetlen egy valami nincs jó olyan, és azt ki lehet keresgélnem, csak kell egy pici idő hozzá. 14. Farkas Attilától. Akkor miért nem látja meg? Jó, 14. De miért nem frissül ott be? Jó. Igen, ennek a direkt lökésnek kéne 14-nek lenni, itt balon látjátok, az ott 13-nál beragadt, és azt próbálom megnézni, hogy miért ragad be. Mert ennek ott váltania kéne 14-re. Na mindegy, jó, nem tudom, hogy az az egy, az miért nem akar befrissülni. Lehet az OBS-ben van valami kis hiba. Az előbb is egy picit, ha figyeltetek, később frissült be az egész statisztika. Nem bírom átírni, valamilyen nem akarja az igazságot. Pedig az 14. 0, 0. Ja! Vagy nem? Nem frissül be. A világért se akar befrissülni. Nem frissül be. Na jó, mindegy, ezt elengedem, lényeg itt egy, mit tudom, egy pár százalékos úszás van. De nézzük akkor összességében, itt egyetlen egy lökés nem jelent meg. Már ki fogom javítani a hibát, de most nem tudom mi van, nincs benne hiba amúgy. Oké, na 2,61-es pontátlagnál vagyunk, 5,2 a Gábor, és sokkal-sokkal többet tudott ütni, 5 pontokat hoz átlagba, még az Attila felé tudta hozni. A falas pontátlaguk az egyforma, a direkt találati arány, ahogy mondtam is, egy magasabb számnak kell lenni egy jó játékosnak, a 71% a Gábornál az rendben van, az Attilája az borzasztó gyenge. Ez itt talán ezen bukhatta el a meccset, mert a többi statisztika alatt, ha látjátok, stimmel. Ez a direkt, ez egy nagyon kicsit, talán egy följebb megy, de ilyen az egy számot nem, a direkt lökések 14-nél kell lenni, szóval az is 27, 28, 30%-nál az lehetetlen, hogy több legyen, tehát mindenhogy ez alacsony lesz, azt a számot még hozzárakom fejbe is. Falas tehát olyan 60-67%, legnagyobb lökés 10-17, ott hagyott pont 36, Attila túl sokszor dobott üreset, 36 ponttal büntette a Dávid Gábor. Üres lökések, mint láttátok, Attila 12-szer nem tudott pontot ütni, a Dávid Gábor csak 6-szor, szettek száma a Gáboré az ott az 1-0, oké, 0-1, hibapontok 31 pontot ír nekem itt a rendszer, 31 hibapont, és Gábornak volt az a 10 szerintem, ahol a piros mögött kibújt. A direkt lökések száma 13, 14, ja, itt az egyetlen egy, az nem frissül be, igen. És farolökések 5-6, na nagyjából ennyi, itt végül is, ami itt a statisztikából kijön a kulcsmomentum az, hogy Attila túl sokat dobott üreset, amit a Gábor kihasznált. Falas játék ugyanaz, és a másik a direkt találati arány, túl kevés pontot sikerült szerezni, amikor golyóra ütött az Attila, akkor sajnos sokszor dobott üreset, és statisztikában ez meg is jelent. Gábor pedig könyörtelenül sokkal többet ütött golyóról a százalékba, 71%-et látjátok, illetve így ezáltal, mivel több volt a találati aránya, így 5,2 pontban gazdagodhatott is, Attila pedig 2,61-ben. Nagyjából akkor ez ennyi, el is dőlt, hogy hol a hiba. Jó, na, úgyhogy összességében nem is akarok egy hosszú videót most, mert szerintem én még egyszer visszajövök. Akinek esetleg van kedve, visszajövök, de úgy, hogy nem indítok statot, hanem inkább végignézek egy szép meccset itt élőbe veletek, és inkább megállítom és beszélek az állásokról. Nem lefoglaló ez a sok írkálás, mondom. Vagy írkálok, vagy kommentálok, kettő együtt borzasztó nehéz. Majd látjuk, hogy majd a YouTube mit fog kihozni ebből a streamből, hogy hol álltatok meg többször, hol tekeritek vissza a videókat, és akkor ezeket fogom látni, de és utána még szeretnék majd holnapi napról is beszélek egy pár szót. Holnapi nap, ha jól tudom, akkor csapatverseny van, nem páros verseny van, és ha minden jól megy, akkor itt leszek én is. Jó, tehát
ami megy a Holleron, az azt hiszem ott lesz, ugye remélem jól tudom, igen, mivel az a páros Holler kupa, jól tudom, ugye van egyéni meg a Holler páros, és akkor ez lesz a páros, és itt leszek, tehát ami fog menni ott nálatok gyomán, azt nálam is tudjátok majd nézni, csak itt egy kicsit azért átbeszéljük majd a lökéseket, ott nem láthattok csak pontokat, meg amit itt is láttok, úgyhogy mi át fogjuk beszélni a lökéseket, illetve hogy mi van azon a meccsen, jó? Úgyhogy holnap én úgy tervezem, hogy valamikor jövök, még nem tudom, hogy mikor, de abból fogunk, az a terv, hogy azokból a meccsekből, amik ott párosban lezajlanak, azokat akarom itt feldolgozni a streamben, jó? Egyelőre ez a terv, illetve mindig úgy lesz majd valószínű, hogy a szombati meccsek kerülnek itt feldolgozásra. Ezt már talán mondtam nektek, hogy mit tudom én, kétszer-háromszor akkor csinálunk ilyen órás videókat, jó? Úgyhogy erre számíthatok, ha feljöttök. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, köszönöm, hogy itt voltatok. Nagyon sok el kell mondanom, hogy a csatornára iratkozzatok fel, akinek tetszett feltétlen. Ez nekem nagyon fontos, ez egy fontos visszajelzés, hogyha több a feliratkozó, illetve több a megosztás, követő, lájkok, ezek a csatornának nagyon jó, és az algoritmus az pedig nyomja ilyenkor a csatornát följebb, és akkor egyre több a külföldihez tudom eljuttatni ezeket a stream felvételeket, és hisztek vagy nem, éjszaka egyszerűen éjfél 1 óra fele csináltam a klippeket, és nagyon sokan megnézték. Tehát kifejezetten egy holt idő van Magyarországon, de külföldről is igenis érdeklődnek ez iránt, a játék iránt. Mondom, tetszik neki a kommentár dolog is, aztán minden igaz, akkor még tervezek olyat is csinálni, hogy ha össze fog jönni, akkor angol felirattal is meg lehet majd nézni ezeket a videókat, úgyhogy ez folyamatban van, csak ez még kell egy kis belső háttérmunka nekem, hogy ez meglegyen, és akkor a nemzetközi részre is egy picikét megpróbáljuk ezt úgy kivinni, hogy legalábbis nézzék, mert mint tudjátok, ez a biliárd, még nem is tudják a szabályokat is nagyon, mert nem tudják a külföldiek, de viszont szeretik nézni. Szeretik nézni azt, ahogy pörög a golyó, és nézni azt, hogy az a golyó, mit tudom én, hogy megy a pirosra, és egyszerűen nézik. Hiszitek vagy nem, nézik. Tehát a csatorna 40%-a nézőinek, tehát most vagyunk körülbelül 800-as nézettségnél, és gondoltok bele, hogy ebből a 800-as nézettségből ezt úgy kell nézni, 328-32, 320 fő úgy nézi a csatornát, hogy külföldi. Fogalma sincs a szabályról. De mégis nézi. Na most ez egy olyan, hogy ezért szeretném én, hogy legyen angol nyelvű felirat is, illetve belső háttérmunka kell még, amivel még levők maradva, hogy ez a TikTok vonal meginduljon, illetve a YouTube Shorts is van valami, amiért még nem tudom ezeket fölpakolgatni, de rajta leszek, úgyhogy még kell egy kis idő, hogy robbanjunk, de egyelőre azt mondtuk, hogy új csatorna, 3 nap, ez a 4. streamünk, egyszerűen elképesztő jó statisztikátok jönnek ki, úgyhogy úgy gondolom, hogy van piaca ennek, amit csinálunk, és sokan szeretik ezt a biliárdot, és főleg ti is, akik együtt vagytok velem, együtt meccselünk, edzünk, versenyekre járunk, ez egy borzasztó jó közösség, és én annak örülnék, hogyha itt én egy picit ezt a közösséget így online térben is össze tudnám fogni. A Safiék csinálják Szekhalmon, Bandi bácsiék Kincsessel, meg tudjátok, az a gyomai rész, úgyhogy én borzasztó örülök, nekik nagyon sokat köszönhetünk, illetve a Csaba TV-nek is innen is szeretném megköszönni azt, hogy egy kicsit felkarolt, nem kicsit, hogy nagyon felkarolta ezt a játékot, és ott is több mint 4 millió néző jutott el. Tehát én örülnék, hogyha itt még jobban fejlődne ez a játék, de fog is, majd meglátjátok. Aztán minden jobb lesz. Szépen, ahogy telnek az idők, akkor együtt dolgozunk valamiért, akkor annak lesz értelme, és úgy gondolom, hogy ez jó lehet. Van egy út, amit én jónak gondolok. Aztán majd látjuk. Na, szerbusztok, köszönöm a figyelmet, csak úgy röviden köszönök el, szerintem még én este visszajövök, úgyhogy ha van kedvetek, majd figyeljetek a csatornát, YouTube-ra beírjátok, hogy Biliard TV, jó? Azon meg tudtok engem találni, vagy ott vannak fönt a linkek, azt, hogyha linket beírjátok, az a Kukac Biliard, van egy ilyen alsó vonal, és akkor a TV azon megtaláltok. A TikTok az még egyelőre fejlesztés alatt van, ott még nagyon-nagyon sok minden nem zajlik, mert még nem tudtak kimenni ezek a feltöltések, így nem tud megindulni még a csatorna ott, illetve a Facebookon, jaj, nagyon-nagyon fontos,
hogy a Facebookon akkor a Biliárd TV-t megcsinálom. Heten vagy 8-an vagyunk, nem sokan vagyunk, de én abban is bízok, hogy ez meg fog indulni. Azon a Biliárd TV-n a Facebookba bekövettek engem, vagy becsatlakoztok oda, akkor oda szoktam posztolni, mivel nem akarom telenyomni a posztokat, így is mindig szoktam egy posztot nyomni a biliárd csoportokba, remélem, hogy senkit nem zavarok, próbálok nem rendszeresen beposztolgatni oda a videómmal, de úgy gondolom, hogy ez egy érték és építő jellege van, tehát én bízom benne, hogy a biliárdosok ennek, hogy oda belinkelek, örülnek, de azért nem akarom azt, hogy csak a link, hogy az legyen, hogy én itten szemtelenkedek, hogy beteszem oda a csoportba. Úgyhogy az lenne jobb, hogyha erre a Biliárd TV oldalára feljönnétek, és akkor itt láthatjátok, hogy én ki szoktam írni, hogy körülbelül mikor kezdek streamelni, van, hogy megosztok ott különböző klippeket, tehát sok minden. Az a lényeg, hogy akit érdekel ez a dolog, az csatlakozzon be, és akkor sokkal több információt tudtok meg a Biliárd TV-vel kapcsolatban, illetve velem is, jó? Nagyon köszöntöm a figyelmet, szerbusztok srácok, jó? Sziasztok, sziasztok!